srácok, én már vagyok, ebben a videóban itt van velünk egy új barátom. Zéti! Igen, itt van velünk, és ebben a videóban ezt a horror játékot, aminek köszönöm, hogy Skull ki fogjuk próbálni. Egyikünk se azt még, igaz, Zéti? Igaz. Úgyhogy ezt ki fogjuk próbálni. Reméljük, hogy nektek tetszeni fog. This game has jumpscares. Srácok, bocsánat, hogy ezt van lesz a mikrofon, és elkezdek általán every night. Something's happening. Akkor így az a lényeg, elolvastam, hogy kettőkor, este kettőkor persze, ilyen furcsa dolgok történnek a legnagyobb suliba Amerikába, és milyen gyerekek vagyunk, akarják ezt nézni, hogy mi történik ott. Ez egyelő iskola. És észrevesszük utána, hogy valami... Oké, inkább benyomom magamat, és nézzétek. Klassz. Hol vagy? És te? Hol vagy? Szétény? Én nem látok téged. Én nem tudom, hol vagy. Itt van valami klassz E. Te merre vagy? Klassz C. Gyere ide klassz C-hez. Hol van? Nem tudom, srácok, nem tudom. Klassz B. Akkor szerintem már közel vagyunk egymáshoz. Menj a klassz B-hez. Az hol van? A srác, nem tudom, hogy ebben mi történik. Nagyon foglalkozni. Ott vagy! Állj meg! Szia! Szia! Jó, srácok, találkozunk az étényel, és menjünk tovább. Ez mi? Teddy bear. Nem Robuxos. Hol vagy? Itt vagyok. Oké. Gym room. Az nem nekünk. És akkor feldobtam a világosságot maxra. Most hova megyünk? Nem tudom, hol vagy? Itt vagyok hátam mögött. Ha zsákutca, akkor erőre. Oké, srácok, nem tudom, hogy ebben mi lenne a lényeg. Én sem. Find the manager room. Ó, nem. Ott van. Itt van, hogy itt végén vagy. The door is locked. Be van zárva. De Nem, akkor én itt maradok, jó? Jó, én itt maradok. nem maradjál ott, mert akkor én nem tudom, hogy kell visszamenni. Jó. Úgyhogy gyere velem. Várj meg. Na, srácok, szerintem most egy kulcsot kéne megkeresni, Jap, szerintem is, bro. mert azt mondja a játékban. Gyere ide. Oké, megyek. Ha most beugrik egy jumpscare, én kiléptem. Nem lépünk ki. Class C. Vagy. He Ez mi? knows. Egy percet, ezt hogy olvasom el én? He knows me. He knows my place. He knows who I am. He knows why I came. Azt mondja, hogy tudja, hogy én ki vagyok. Tudja, hogy én hol lakok. Tudja, hogy én miért jöttem. Srácok, ez egy eléggé furcsa dolog, hogy találunk egy ilyen papírt. De okés. Ugye, tudod, hogy én nem bírom, mint horrorjátékokat. Srácok, amúgy az étény ötlete volt egy horrorjátékot játszani, úgyhogy az étény ne lépje ki. Hova tűnt el? Ó, találtam egy. Class D! 1 plusz 7. Szia, itt vagyok. Itt vagyok hátra mögött. Szóval. Nézzük meg ezt. 1 plusz 1 az 2. Ez 1 plusz 4 az 5. Oké, ezeket nem tudom kiolvasni, mert ezek így nagyon szorul vannak leírva. Félek. Gyere! You deserved it. Az étint hátra egy papírt, amin azt írja, hogy megérdemelted. Itt van a kezembe. You deserved it. Baszta. Oké, menjünk bele Class C. Aha, itt minden automatak órát tartottak. Az már. Nagy. Nem, srácok, ez egy elég ijesztő játék.
Gyere a classból. És meg nincsen semmi. Gyere, menjünk be a class elba. Jó. Szerintem srácok itt a tovább nagyon szerették a matekot. Én is abba fogom merek. Itt Zsák utca. Merre vagy? Húha! Miért ne hagyd be? Find the manager room key and enter the room. Meg kell találni ezt a kulcsot. Jaj, ott vagy. Kulcs. Az ablakokon semmi sem látni, vagy jó? Jaj, nem áll. Itt van még egy papír. Mi van rá? This is not a school. Azt van ráírva, hogy ez nem egy suli. Nézd, itt van Uta? a kezembe. This is not a school. Oké, ez nem egy suli, srácok. Akkor nem tudom, hogy ez mi lehet. Itt van a kulcs. Nálam van. Oké, menjünk kinyitni. Srácok, megcsináltuk szerintem a legelső részét ennek. Megszereztük a kulcsot. Szerintem így fog most történni egy jumpscare, hol vagy? Itt vagyok. Srácok, hogyha elkezdek szétordítani magamat, akkor legyetek felkészülve. Nem, ez nem itt lesz a manager, nem másik irány. Másik? Mert a manager roomot kell megkeresni. Ja, menedzser. Szerintem mi lesz a róba? Nem, ez class D. Kvázi, de akkor arra. Zétény, hol vagy? Jó? Jó. Miért vagy barna bőrű? Most komolyan azt kérdezem. Még fekete bőrt akarta. De nem arra van, másik irány. Jó, én ide nem megyek. Már ott voltunk, gyere utána, és szerintem emlékszem, hogy merre volt. Rendi? Arra talán. Oké, srácok, ez egy tényleg elég ijesztő játék. Gyere már. A plafonra rá kell lépni. Vár, itt van a Pombermaci. Oké. Pombermaci itt. Gym room, a gym room után volt. De másik irányba volt, a gym roomtól másik irányba. De hol vagy? A másik irányba vagyok a gym roomtól. Aha, itt van másik irányba a gym roomtól. Én itt vagyok a gym roomnál, gyere utánam. Class B. Gyere már a gym roomhoz. Nem tudom. Hol vagy? A gym roomnál. Itt vagyok. Gyere, erre van a manager. Oké, srácok. Oké, ráugrik egy jumpscare, te lépj mögé. Jó. Lépj mögém. Én meg merek halni. Nem. Aha, itt egy The másik. class B key. Itt van még egy kulcs elvileg. Én már megtaláltam. Oké, és akkor menjünk a class B-hez. B. Akkor az merre is volt? Azzal itt balra kell fordulni majd. Erre. Aha. És talán újra balra vagy jobbra volt. Próbálj meg balra először. Oké, srácok, ez az játék tényleg elég ijesztő. Hát de még szerencsére nem volt egy jumpscare sem. Nálam volt. Mi? Hirtelen, amikor én előttem így elsuhant valami. Hogy nézett ki? Nem tudom, egy fekete nap. Nem tudom mi. Oké, másik irány. Másik irány. Oké, srácok, úgyhogy már tudjuk, hogy ez nem egy suli. Az biztos, és még amúgy velem 2 jumpscare történt már. És az egyszer meg már eldőlt előttem egy. De a jumpscare az más, az olyan, hogy így rádugrik mondjuk valami. Hol vagy? Info class D. Klasszi. De mi a class B? Itt van. Class B. Akkor lehet, hogy ott a gym roomnál. Szét akarom menni a gymroomhoz. Nem, hogy így a gym roomon tovább, úgyhogy itt vagyunk. Hol vagy? Itt van a class B, gyere utánam, itt van. Itt van. És ott. Oké, és menjünk. There has to be a gym key. Oké, és még egy kulcs van. Megvan? Ott van. Megvan. Jó, mert most még mennünk kell a gymbe. Jaj, beszorultam. Jelzéteny. Jövök.
Most a gymbe megyünk. Edzeni kell. Jó, kiadjuk a szép kis izmainkat. Erre és itt balra. Itt már be tudunk menni, csak a gym door. Itt volt a focipálya, már értem. Te menj. De mert itt már nem lehet még bemenni. Bár berakoltam, beálltam. Én nem látok semmit. Én sem. You are in a safe zone, aki most ilyen izébe vagyunk, most itt nem tud senki se ránk támadni. Jó, akkor már értem, hogy... Azt mondja, hogy itt van valami szörny, ami körülöttünk van. Mit csináljunk? Szaladjunk el, vagy nézzünk körül a suliba? Szerintem fussuk el. Szerintem inkább nézzünk körül. Igen, és most körül fogunk nézni. Mert nézzétek, a srácokat biztos, hogy sokkal ez valami ijesztő volt ez a szar. Itt valami eltűnt. Ez olyan, mint a Batman. Oké, srácok, én ezt úgy érzem, hogy már mindjárt valami jumpscare fog kijönni. Ez mi a szar? Meghaltunk. Oké, srácok, mi ebben eléggé szarok vagyunk. Na, sziasztok! Ebben a videóban ennyi volt.